Sziasztok, Mészáros Judit vagyok Veszprémből, és az idei City Rocks-tal szeretnék jelentkezni gitáron. Sajnos az elektromos gitárom éppen húrcserére szorul, úgyhogy akusztikusan fogok játszani. Az első esemény az életemben a Veszprémi City Rocks volt, utána Kecskeméten is, és tavaly a Barbanegrában is részt vettem ezen a hatalmas szuper bulin, és idején is szeretnék eljutni Balaton lellére. Az előző 3 eseményen még Hajdődit néven találtok meg a listán, ugyanis én idén elváltam, és visszavettem a születéskori nevemet, ami Mészáros Judit. És ez egy hatalmas nagy tanulság volt számomra, hogy a barátok és a közösség mennyire sokat jelentenek az ember életében, mennyire sokat tudnak segíteni egy ilyen élethelyzetben, és azért is nagyon szeretnék most idén eljutni, hogy egy hatalmas nagyot kitombolhassam magam, ezeket az érzéseket, mindent, ami a válással kapcsolatos. Ja, el is kezdek játszani. A tankcsapda számmal kezdenék, ami tavaly az egyik kedvencem volt. Nyugodjatok meg, nem énekelni szeretnék, csak gitározni. Gyere, mondd el, mi a baj, végén figyelek rád. Előttem melegen titkol, én nem vagyok az a rád. Látom, van valami, ami a szívedet nyomja. Tudom az élet súlya, tudom a világ gondja. Nem hiszed el, hogy az életed ajándék. Nézd meg jobban, hogy veled ajándék. Nem hiszed el, hogy az élet tényleg örökké tart. Hiába úszol vele túlhatsz, pedig ott van a másik oldalon. Másik számot is hoztam, a Paparocs, most nagyon nagy kedvencem. Remélem eljutok a koncertjükre is. It's never likely to worry when I see you fading in the dark. I live a life through the long night. I will be right there for you if you fall. I live a life for you. Remélem találkozunk augusztus 15-én. Sziasztok!